Sziasztok, Hernáth Csaba vagyok, a Kicker projekt egyik vezető operatőre, és itt ülök a Kicker projekt két kapitányával, producerével és a gyártásért felelős két emberrel, György Leával és Józsa Lászlóval, és most arról fogunk beszélgetni, hogy oké, persze a vágfotókkal látványosak az operatőrök a kamerákkal, meg a hangmérnök a hosszú puskamikrofonjával, amit mindenfelé lóbál, de ahhoz, hogy ezek az emberek el is jussanak oda, ahova kell, kipihenjék magukat annyira, mennyire kell, és éhen se halljanak, ahhoz nagyjából még ugyanennyi ember megfeszített munkája szükségeltetik. Bocs, illet meg annyi, hogy a Balázs is itt volt a képben, akit szintén ki kellett szolgálnunk. Balázsra még most is kellett. Mindenkinek kellett most etetni, volt a szállás, kellett engedélyeket szerezni, útvonalat biztosítatni, erdőben sorompókat felnyittatni, és tudja, hogy egy csomóan mozgatni az egész csapatot. Volt egy költségvetésünk, amit szerettük volna azt, hogy betartsuk, és emellett alkalmazkodjuk, hogy a Balázs hány nap alatt fogja ezt végigfutni. Föl voltunk készülve, hogy azért van terv, hogy attól el tudjunk térni, de hogy magabiztosan tudjunk belemenni az ismeretlenbe. 3 lakóbusszal, 4 jeeppel és 2 autóval, illetve 4 elektromos biciklivel mozgattuk itt a több mint 20 fős tábort. Nem csak engedélyeztetni kellett azt, hogy mi természetvédelmi területre, nemzeti parkokra menjünk, hanem ott úgy is viselkedjen egy filmes táb. Vigyázzunk a környezetre, szóval nagyon minimális szemetet termeltünk, kifejezetten zöld forgatás volt, nagyon gyakran főztünk magunkra műanyagot, se poharat, se műanyag palackokat, se műanyag dobozokat nem használtunk, úgyhogy egy egészen különleges forgatás volt, és az úton keletkezett károkat pedig a forgatás után menedzselni, az is okozott egy kis feladatot a produceri gyártási csapatnak. Autók elakadása, autók mentése, bicikliláncok szakadása, walkie-talkie elvesztése. Kihagytam valamit? Mikor készültünk a videóra, elhangzott, hogy a gyártás vezető feladata az milyen hálátlan, mert ezt soha senki nem jegyzi meg, hogy minden milyen jól le volt szervezve, csak a problémák tűnnek föl, de nekem azért feltűnt, hogy mekkora flottság volt, amikor az Isten háta mögötti erdő utolsó ösvényén jövünk rá a kis terepjárunkkal, és egy kanyarban ott áll 2 gyártási asszisztens, és így dobják be a nyitott ajtón, így adják be az üvegedényben, ugye no waste, így adják be a főtt kaját, hogy tessék, 10 kilométerrel később meg így kiadtam, hogy köszi, finom volt, és aznap soha többé nem hallottam róluk semmit, de kaptam kaját, és jött az üzenet, hogy hova megyek este aludni. A gyártási csapat meg közben, nem tudom, megtett 60 kilométert, hogy bevásároljon. Hello! Csabi! Leo! Jól látni, kérsz te is húslevest? Húslevest? Sose utasíts vissza a húslevest, ha jönnek. Kedvencem, jön a Laci, és így lapva, hogy tessék Csabi, ezt rakd el, egy kis zacskó gumicukor, és itt teszem a zsebembe. Nem is inkább olyan, mint egy dealer, vagy mint a nagymamám. Leosztottuk egymás között Lacival a feladatot, hogy általában ő ment a forgatáson, meg minél közelebb legyen a Balázshoz, és ott segítsen, én inkább a háttérben voltam, pont ez az állandó a bevásárlás, étkezés, szállásfoglalás, szállás átfoglalás intézése. Adat és energiamenedzsment útközben az egy nagy kihívás volt. A kerékpárok, technikai eszközök mind árammal mennek, és itt nem volt mozgatható konnektorunk. Párhuzamosan forgott 6-8-10 kamera, ennek az adatait útközben menteni. Itt az Ultrából volt némi tapasztalatunk, de ez egy más típusú kihívás volt 16 napon át. Azért egy nagyon sikeres kis 16 napot töltöttünk együtt, mert épségben mindenki hazaérkezett. És ilyen minimál hisztivel és mindenki, és odafigyeltünk egymásra, és segítettük, támogattuk egymást. Szóval az kiderülhetett, hogy a filmkészítés az nem csak valami kamerázgatás, hanem egy óriási háttérmunka, szervezés, aminek csak a csúcsa az, hogy az ember kamerázgat. Itt megragadom az alkalmat, köszönöm szépen, hogy ilyen kitűnően le volt szervezve, illetve kitűnően, amire nem lehetett felkészülni, arra viszont nagyon agilisan reagáló gyártási csapat vett részt ebben az őrületben. Majd egy ilyet vágjál be, hogy a Lea vagy én így
Ezzel az epizóddal eljutottunk a forgatás legsűrűjéig, úgyhogy most egy kicsit így stílus is vált ez a sorozat. Mostantól ilyen nagyon szituatív verkjeleneteket fogunk nektek mutogatni, vagy kimaradt jeleneteket, vagy csak vicces dolgokat. Az a célunk, hogy egy picit úgy érezhessétek majd, mint hogyha ti is ott lettetek volna velünk ezen a 16 napon. Bevisszünk titeket az erdőbe, és végigkövethetitek, hogy mentünk végig Irodkótól Hollóházáig 25-en a Kék Turán. Ha nem akarsz lemaradni erről, iratkozz fel, lájkolj, nyomd meg a csengettyűt. Mindent elmondtam? Köszi! Lea! Na, menjünk dolgozni. Sziasztok! Hello! Megfésülöm a szemöldököm. Szóval...